Sziasztok! Szép napot mindenkinek! Nem hiába van oda fókuszálva, ahova. De mestert is megmutatjuk. Kicsit hangosabban beszél. Mestert is megmutatjuk, itt van. Szevasz! Szervusz! Köszöntök mindenkit nagy szeretettel! Szóval készül egy videó, mert úgy gondoltuk, hogy azt, ami például emögött a projekt mögött van, mondjuk most legyen ugye a T3 a projekt, mert most az, tehát ami emögött a projekt mögött van, azt úgy nem igazán szokta senki megörökíteni. Tehát volt a csoportban valamelyik nap téma, ugye Zoli feltette, hogy ezt vett meg, azt vett meg, nem tudom már mit vett, nem vagyok annyira sokat Facebookon. Aztán írkáltam én is hozzá, csak annyit akarok mondani, hogy az lett, hogy megint ismételten összevesztünk rajta. És jó, hát te meg bedurcisztál, én mondtam a magamét, te meg bedurcisztál, aztán letörölte az egész posztot. Tehát aki nem tudja, hogy mi került le az egész poszt, mert hogy... Nem szoktam bedurcisztál. Jó, rendben, akkor nem bedurcisztál, csak letörölted, slósz. Most ott jársz, hogy... Ja igen, maszkolni fogunk, én fogok maszkolni, aztán majd fújás lesz, fejezi ezt az apróságot. Tehát akkor azért ezeket a költéseket, tehát például kompresszor, új kompresszor lett véve, mennyi pénzért? 66 ezer forintért a T3-as kedvéért. Talán még valami lesz vele fújva. Ja igen, a 406-os, ugye? Vagy mi lesz vele fújva? Hát még a 407-es. A 407-es? Jó, a 407-es biztos, hogy lesz. De amúgy itt van ez az emelő. Ez az emelő is. A zsiráf, meg... Az a helyzet, hogy ezt nem igazán nekem kéne mondani, már is. Mintha egy bukósusok lennetek olyan. Tehát, ha valami kell hozzá, ami megkönnyíti a munkáját, jó, értem, persze, megkönnyíti a munkáját, nyilván nem mindegy, hogy egy ekkora kompresszorral fújja teli be, vagy egy fele ekkoraval és kevesebbet tudó kompresszorral fújja teli be, ami ott van. Hát, jó, le van takarva, sok minden nem látni belőle. Nem is ez a lényeg, hanem hogy én elhiszem, hogy nem mindegy, csak amikor így böngészget, és akkor így hirtelen kivesz a én zsebemből, mert ugye nekem kell megoldani a kaját, és a többit, azt a többi, és a többit. De így hirtelen, hirtelen kivesz a zsebemből, nem tudom, 60-80 ezer forintot, azért kinyílik a bicska a zsebembe, és mondom, de nasi legyen, de nem tudom, kaja legyen, a számomra be legyen fizet, minden meg legyen csinálva, de például a betonozást itt lent, nem tudom mennyire látszik, tehát a betonozást itt lent, ezt ugyanígy csinálta. Tehát egyszer csak sumákba arra jöttem haza munkából, hogy betonoz. Semmit nem tudtam. Semmit. Csak egyszer csak. Hát amikor háromszor jön egy nap a GLS, mert, vagy bármelyik futár, mert ezt hoz, azt hoz, azt hoz. Ilyen kész, mert elmegy az akciók már. Olyan kész. Arról nem is beszélve, hogy mivel ez egy nagyon nagy átalakítás, amit most csinál, majd a végén úgy is fogja látni mindenki. Például beszélni se egyszerű hozzá, mert állandóan az a nagy, hogy mit, hogy, mert, hogy kössön be, ez mondom, hosszú sztori, nem azért, mert titok, hanem hosszú a sztori, tehát én el nem kezdem mondani. Lényeg a lényeg, hogy sok mindent kell itt még, tehát itt nem csak arról szólt a történet, hogy ki lett cserélve egy motor egy jobban, meg nem arról szól a történet, hogy ki van fújva, hanem ennél még sokkal hosszabb. És akkor nem lehet hozzászólni, mert éppen gondolkozik, mert éppen valami videót néz, amin talál valami ötletet, ami még jó lett, hogy nem is lehet hozzászólni, és még a pénzt is szólja. Tehát értem én, hogy kurva szép lesz ez a kocsi, mikor le lesz vele fújva, írta valaki a csoportba, de én a boltba ezt nem mondhatom. Tehát azért ezek az ajánlatok persze, hát nyilvánvaló, hogy egyszerűbb ezzel lefújni, ha már a kompresszornál jártunk, mert most az a legutolsó
bár nem vagyok itthon, nem vagyok itthon, nem is tudok róla mindenről, de azt tudom, hogy hát jött aznap a futár, tehát hozott az mást is, csak már nem akarom idegesíteni magamat, tehát elengedtem a történetet, lesz, ami lesz alapon, én egy autón nem fogok összeveszni vele, majd megoldja akkor, hogy is maradjon. Cicám, úgyis el vagyok. Tehát azért ez nem úgy történik, mint egyeseknél, hogy akkor kikapjuk a motort két kézzel, vagy majd kikínlódjuk valahogy, hanem akkor veszünk egy új zsiráfot. Tehát van annyi motor kiemelő, hogy én már nem is tudom, hogy hol vannak rakva. Csak három van. Három van. Na hát, ha van három motor kiemelő, mert mindegyikhez kellett más. De hát majd kíváncsi leszek, hogy folytatódik. Mert akkor is megérkezett, ugye ez a motoremelő is erre a projektre lett megvéve, meg a fene se tudja, hogy mi szeretnél róla mesélni, hogy mennyi mindent vettél még szerszámot ehhez a projektre. Például az előtöltés, az indukátor óra, de nem is az a lényeg, tehát nekem dolgoznom kell normális szerszámokkal. A feleségemnek nagyon igaza van benne, hogy szórom a pénzt, mintha ingyen adnák, az közben mi is már a holnapra élünk, tehát ebben igaza van a feleségemnek. De mindig van egy de, szoktam mondani. Tökéletes munkát tökéletes szerszámokkal lehet végezni, türelemmel, kis hozzáértés, rálátással. Tényleg, ahogy mondja a feleségem, ez egy nagy projekt, összetett projekt. Nem csak arról van szó, hogy sima 1.9-es motort kapott, hanem még azon belül még. Tehát ez egy összvér motor, négy típusból van összerakva. Elvítani fog a 2 tonna össúllyal, így is. De ahogy mondja a feleségem, ez egy nagy összetett projekt. Több, tehát én tartom össze az egész szálat, mert ugye most... Te nem ott tessék, szorom. Most mondjátok meg, hol fúrjam az akkumulátornak, hol fúrjam a klímának, hol fúrjam a szervónak, hol fúrjam ennek, a víznek, a gáznak. Hol fúrja? Ja, mert igen, mert a gáznak, mert hogy az is lesz benne, tehát az is lesz benne. Kifúrom a nagy 32-es lukat, aztán vele találkozok, hogy basz meg ott van a izéje. A lengők, a rugó. Tehát ugye itt mindent meg kell tervezni, mindent én látok át, tehát a projekten belül. Ugye itt lesz 12 volt, 24 volt, 220 plusz agregátor, plusz belső világítás, plusz neon, plusz LED, tehát ezeket mind nekem kell. Megfitos, bekárfitozza, jó van. Megcsinálja, az a dolga biztosan neki. Nagyon szépen megcsinálja. Így van. De az, hogy a kárfitozást megcsinálta, az a jéghegy csúcsa. Ugyanúgy, mint csak egy szimpla motorcsere, szint jéghegy csúcsa. De ugye az eredeti tartálya itt van. Itt a hasába lesz alul. Még egy ugyanolyan póttartály, nagyobb üzemanyag befogadó képessége. Plusz a két szélére még be kell varázsolni 70 litert víztartályt. De súlyhatár is van? 2 tonnába számolok. Összsúlyba 2 tonna, plusz ülések. 2 személye, bocsánat. 5 személye. Tehát meg kell álmodni a pótfűtést, mondni a klímát, a szervót, meg kell álmodni a vezetékeléseket, meg kell álmodni a pótüléseket, ugye ide szekrény jön, tehát nekem is megvan adva a paraméterem, hogy a platóban ettől eddig, igen. Akkor ugye, mert hogy ez egy lószerű lesz. El kell fordulni a 180 fokba, nem ezek az ülések lesznek benne. Akkor a középkonzolban milyen órák kellenek, akkor milyen navigáció lesz benne, milyen fejegység. Ezeket be kell kötni, hozni. Az orrhűtő is nagyobb teljesítményt kap. A klímahűtő is az orrába lesz, azt is végig kell. Tehát ezt mind nekem kell megagyalni, megálmodni. És amikor ő megagyal, bocsánat, hogy közbevágtam, és akkor amikor ő megagyal, vagyis megagyalja. Ki mikor, agyaltam? De megagyalni, azt mondtad, én meg folytattam. Szoktad, én nem szoktam olyat mondani. Nem, tehát amikor ő agyal, nem szoktam én olyat csinálni, Max nem szólok hozzá. Múltkor valamelyik nap azt mondta, hogy inkább basszál le, csak szóljál hozzá. Így van? Igen. Hát akkor mazsolás kalácsom egyébként. Én nagyon toleráns, nem az edicsérem, mert itt van, meg mondom én a szemébe is, másnak, tehát nagyon toleráns, nagyon nagy türelme van. Ez egy nagyon nagy projekt, ő is tudja, de azt is tudja, hogy ugye létezik család, léteznek más programok, és úgy
én nekem most nagy hasznomat nem veszi, mert az egész de ezt életem egyébként, most a T3 körül forog. Ezt egyébként szó szerint kell érteni, mert ugye mi reggel elmegyünk itthon dolgozni Lizi iskolába, ő meg jön ki, miután hazajövök, ugye nekem ugye bolt, a gyereket hazahozom iskolából, főzés, etc. etc. Tanulás a gyerekkel, igen, mert ő nem üzi be, én kértem. Miatt, mert nem maszkoltatjuk a gyereket. Nem engedjük, hogy, na mindegy, igen, tehát a maszk miatt nem engedjük azt, pont azt mondom, nem engedjük azt, hogy délután 4 óráig maszkba csessze a rezet az iskolát, nem akarom az egészségét tönkretenni már. 10 évesen, tehát nekik még nem kötelező az órán, csak a szünetbe, az kibírja, és akkor megtehetjük azt, hogy hazahozom, és akkor itthon tanul délután. Egyébként szósöket, tehát nincsen ezzel probléma. Nekem a digitális oktatás is bejött, bár ez nagyon sokan... Na mindegy, már nem fogok elkalandozni sem jó, erre. Tehát a lényeg az, hogy miután én hazajövök, gyereket hazahozom, tanulunk, főzök, porolj már engem, ezt bocsánat, a légy szíves. Bocsánat, de én mindig tanulunk, főzök, eszünk, talán ha eszünk, akkor addigra be lehet húzni, az olyan 3-4 óra között szokott lenni, hogy mi ebédelünk. Az a 3-4 óra körül lenni, és akkor eszünk, bocsánat, és akkor utána, ha nincsen semmi további munka, tehát mit tudom én, egy kis mosogatás, rendrakásról már nem kell beszélnünk. Onnantól fogva szabad a délután este mindenkinek, mindenki szabad foglalkozáson van, azt csinál, amit akar általában. Ugye Zoli is, én olvasni szoktam inkább jobbára, Zoli youtubozik, és akkor kikapcsolódásból youtubozik, tehát hogyha az agyát ki akarja kapcsolni, és azért nézelődik, akkor azért nem lehet hozzászólni, mert éppen tanul. Most nem, éppen kikapcsolja az agyát. Tehát én ne zaklassam mindenféle dolgokkal. Semmilyen dologgal, nem mindenféle, semmilyen ne zaklassam, nem lehet hozzászólni. Ha valami ötlet, újdonság van, és ahhoz keres ötletet a videók között, valamilyen hol keresgéli, mindegy, akkor meg azért nem lehet hozzászólni. Mert éppenséggel azon gondolkozik, hogy nem tudom én azt a vizet, hogy vezesse be, vagy azt a valamit, vagy azt az ötletet, amit éppen meglátott, azt hogy oldja meg ebben, mert mondjuk épp kocsiban látta meg, ez meg kisebb, vagy kamionba, tehát akkor azért nem lehet hozzászólni. Tehát kompletten nem lehet, szinte nem beszélgetünk, mióta megy ez a... Én már felvetettem azt is, hogy azon is csoda nem találkoznék, hogyha végére elválnánk. Tehát hát én már még azt is, hát írtam, hogy általában ezeknél a buszoknál igen. Én még azt is felvetettem, hogy már az is nagy csoda lesz, hogyha mi nem válunk el ennek a végére. Annak van még az anyagi vonzata, ugye ezen kívül, hogy nem igazán élünk családi életet, azon kívül ott van az anyagi vonzata. Megtörültem, és most fújom ki, nem fordítva? Az anyagi vonzata, ugye például ez, bármi egyéb, mert ezeket ugye meg kell neki venni. Én tisztában vagyok vele, hogy miért kell megvenni, nem igazán szeretem, hogyha én vagyok a rossz abban, hogy én megjegyzem azt, hogy de sokszor vagyok én a rossz. Én nem, nem itt, hanem egy csoportban. Nem, tehát nem szeretem, hogy én vagyok a rossz, amiért... Jó, hát én úgy vettem fel a srósz. Azt a vége azért lett törlés, mert hogy milyen lesz, mikor készen lesz. Hát köszönöm szépen, én az a, még mindig nem vagyok kisegítve, tehát hogyha valaki átérzi az én helyzetemet is, akkor... Gondolt, majd a munkadíjat, amikor főkarmolom, erre gondolom. Nem, hogy milyen szép fényes. Mindegy, jó, mindegy, hagyjuk. Az munkadíjig is meg kell élni, bocsász. És akkor... igen, nyilvánvaló, hogy meg kell venni ezt is, a motorkiemelőt is, minden vatkot meg kell venni, ezzel tisztában vagyok. Az nem állapot, hogy úgy dolgozzon, hogy nincsenek meg a hozzá megfelelő szerszámai, gépei, teljesen mindegy, hogy micsoda, mert igen, így lehet profi munkát végezni. Hát ugye, mi is bérből, fizetésből élünk,
nem mondom, hogy rosszul, de jól se, tehát az átlaghoz tartozunk, és az átlagnak hirtelen 60-80-100 000 forint kiesik, akkor az probléma. A családi büdzséből. A család, így van, mert ugye ez a miénk marad, ezzel mást is csinálhatunk, nyilvánvaló, hogy nem az fogja fizetni, aki a T3-as, vagy a Moszkvics, hogy mindegy, hogy mit fúj vele, tehát nyilván, hogy fizetik, mert nem az ő dolguk, például egy motorkiemelő sem, hanem a miénk. És megmarad, én azt is értem, én mindent megértek, csak az adott abban a hónapban vali helyzetet nem igazán tudom megérteni. Morgok egy kicsit, aztán utána nem tudom, helyre jön. Tehát 100 000 így a vége. A feleségem koordinálja a családi kasszát, én meg szórom a pénzt, mint a csekor, és ennyi a lényege. Így van. Kár ezt túlragozni, a miértjét azt a feleségem is érti és tudja. Nem is azért szokott szólni, hanem az időzítéssel van probléma, most például a telefonpénzét, de is máltam meg. De mondhatnám azt világra félre, tehát, hogy bármilyen feleségnek mindig van pénze, és tök mindegy milyen pénzét meg, de is málom. Vagy ugye megelőlegezi a nyugdíjamat, és a nyugdíjamat kétszer költöm el. Ez is gyakori. Nekem a munka, ő neki meg az az első, hogy a családot tudja működtetni ugyan blokk. Hát meg ne vajas kenyeret kelljen enni hónapról hónapra, meg nem tudom én krumplis tésztát, hanem azért, na, azért a változatosság meglegyen, meg minden meglegyen, és akkor abból csúszok úgy ki, hogy na mindegy. Hát amiről nem beszél, ugye az lesz a videó címe is, hogy amiről nem beszél senki. Tehát ugye nekem senki nem mondja, hogy egy ilyen kis mikroműhely, vagy sufni, legyen sufni, ahol elvállalnak munkákat, ott kőkori szerszámokkal dolgoznak, meg mindig állnak. Én sose voltam egy kölcsönkérős típus. Én mindig megfizettem, ha csináltattam valakivel valamilyen külső munkát, ha a vállalkozónak kiadtam a munkát, vagy magam oldottam meg, de nagyon ritka volt, amikor kölcsönkérte például, és azért vettem meg inkább a indukátor órát, mert az is már nyűgös dolog volt. Tehát itt azt lehet mondani, hogy többet megtetek, többet forgatok vissza szerszámokban, mint amit keresek. Azt meg kell mondani feketén-fehéren, hogy nem hogy null szaltós, hanem mínuszban vagyok folyamatosan, mert ugye van egy X összeg, az ami az adott munkának a munkadíja. Ehhez, ugye ez a munkához hozzá tartozik, ugye a szerszámok fejlesztése, vásárlása, az egy Y összeg, és a végén, amikor elszámolok, akkor kiderül, hogy zéro plusz, zéro mínuszban vagyok, mert ugye a szerszámok elvitték a munkadíjat. És nem a 66 000 forintos kompresszor viszi el a munkadíjat, úgy unblock, és ezt nagyon kevesen mondják el, vállalják föl, hogy aki összetett munkát vállal, mert egy vezérlés rögzítő, és most van ott egy pár darab fönn tudnám mutogatni, azt sem ingyér adták, és nem kölcsön. Na most, persze meg lehet oldani mindent, lehet esztergálni, reszelni, fúrni, faragni, de a vezérlés rögzítő, gyári vezérlés rögzítő, gyári vezérlés rögzítő, slusz. Senki nem adja kölcsön, én se kérek, én se tőlek. Ti is tudjátok, a vezérlés rögzítők se olcsók, a fel tudja, mennyi van ott fönt. De mondhatnám például az ékszítársam, az adagolókerék lehúzókat, vagy a kormánygömbfej lehúzókat, és vagy a rugó összehúzó, még nagyon sokáig. Persze. Ez, hogy fönn van pár darab szemszám, ez picsa, ez ilyen rizi bicikli egy szerelő szerszám. Tehát rengeteg szerszám, és sosem elég a szerszám. Sok, például van nem zárót kroba készletem, hogy amit szakad előkapom. De a lényeg, én amikor még az ipar ugye kint volt, én egy nyomott, méltányos összeget dolgoztam itt helybe, aztán az eredményre mindegy. Tehát nem azt az összeget kértem el, amit egy szakműhely. Ugye az ott meg is uralkodj. Aztán abba hagytam, mert mondta a feleségem, hogy már nincs értelme, nem bírod, anyagilag sem, minek fizetni az adót. Most ezt barátilag bevállaltam ezt a melót.
És bizony, itt látszik meg egy ilyen, tehát ezt azoknak üzenem, akik felújítanak, mert több csoportban olvasom, hogy el vannak hülő, hogy egy moszkvics restaurálás 3 milliót ki kell tenni. Én azt mondtam 3, ez induló, tehát azt tett ki 3 misit, de 5 milliónál fog megállni, ha számolom a krómokat, a motorfelújítást, a diffit, a kárpitozást, meg picsámtit. De úgy állja neki egy motor, egy moszkvics restaurálásnak, hogy bizony, ha az tip-top, és OT, nem OT, hanem gyári szín, akkor az 5 millió fele fog. Na most ennek a busznak én tudom, hogy eddig mennyibe van, nem is akarok róla beszélni, mert a tulajdonos nem hatalmazott föl, én meg nem szoktam ilyesmiről beszélni. Tudom, hogy mennyibe van idáig az anyag. Azt is tudom, körülbelül mennyi fog menni. És azt is, tehát van egy, ugye amikor ezt elkezdtük a tulajdonosra, volt egy költségelképzelés. És próbálok mindenen spórolni, nem eszetlenül költeni, szórni. Aki belevág átalakításba, felújításba, restaurálásba, az elképzelt összeg, amikor legelőször papíron kiszámolt, hogy mennyibe kerülhet, tegyen hozzá 25%-ot még lóvéba, mert mindig van valami. Sorolhatnám itt is, a 4-7-esnél is. Nézetest is tudom, hogy most hol állok, mennyinél állok. Tehát azt, hogy most itt írták nekem, hogy 3 millióba megállt a 4-7-es, mikor? És akkor kérdeztem az dátum, hogy 2010-ben, bocsi, 2021-et írunk. Tehát vannak a restaurátorok, akik külföldre dolgoznak, és olyan pénzért, hogy az magyar földi ember nem tudja kifizetni. Maga a restaurátorok is szorult helyzetben vannak most a vírus miatt, a gazdaság miatt, tehát ők is szórják ki, ők is adják el a begyűjtött zsákmányokat. Ebben megint nem menjünk bele. Forduljunk vissza ide. Ha én bevállom a munkát, van egy költségvetés, és van egy elképzelés, hogy mennyi szerszámot kell hozzávennem. És a szerszám vásárlás az általában 26-os szokott lenni az adott projektnél. De tudom, használom máskor is a szerszámot. Igen, de én azt mondom nektek, hogy ez a garázs belekerült több mint fél millióba, tákolmány, mert van, aki tyúkolnak hívja. Szigetelést nem számoltam bele, meg a betonozást nem számoltam bele. Akkor, ha azt mondom, hogy itt ebbe meg van 1 millió, meg a kicsi raktárba, akkor azt mondjátok, hogy hát hol? Higgyétek el, hogy... És ezeket itt mindenki van fizetve, nem kértünk kölcsön, nem vettünk fel hitelt, semmilyen hitelt, nem is volt hitelünk. Ezt önerőből valósított családommal, tehát Edina koordinálta. Nagyon megkoplaltuk, nagyon kiéztük, bizony voltak nehéz hónapok. Volt olyan, hogy kenyér éppen, hogy csak volt hó végén, meg kölcsön kellett kérni, volt ilyen is. Így van. De itt van, megvan, ki van fizetve. És tudjátok, ahogy a kocsik is, itt mindenki van fizetve. És ez, ha így nézzük, akkor már más a leányzó fekvése. Mert én hogy a magamfajta ilyen nincstelen ember, ha ennyi mindent ki tudod fizetni, akkor szerintem már haladt valamerre. Én nem vagyok nagy cég, sose leszek, nem vagyok nagy vállalkozó, sose leszek. Egy jócska, koszos kis autószerelő vagyok, azt kész, hogy bóckodik nyomorékon, fél hullán. De viszont nem vagyok másra utalva, csak a családomra. Engem nem fog senki leköpni az utcán, hogy tartozok, nem fognak összok. A feleségemet se fenyegetik meg, hogy mikor fizetem ki a tartozást, vagy mikor adok vissza egy szerszámot. Tehát idáig el kell jutni. És odáig, hogy ugye a szerszámozásod. Ne a kínai olcsó legyen, mert dolgod, mutassak. Eltörik. Itt van lenne egy ládával. Szóval erről lehet beszélni. Ott van például Eggesző trafó is, amikor megvettem, volt pénzem, most már nem tudnám megvenni. Istenem, nem igazán tudom én ezt megmutatni, mert a kis, egy mindegy, kezem. Ott van a kis raktárban egy sima pálcás, nem hiszem, hogy most én ki tudnék adni. De a Hyundai egy évig volt a dobozába. A kiskor egy évig volt a dobozába, nem is nyúltam hozzá, mert volt másik. Amikor volt pénzem. Most már nincs pénzem, nem tudunk költeni, most már igen, ki kell koplalnunk. És ugye most például a feleségemnek ugrott. Tehát
hogy értsétek az egészet. És nehogy azt gondoljátok, hogy a YouTube-on láttok ilyen hasonló kaliberű csatornákat. Nehogy azt gondoljátok, hogy a YouTube-ban dől a pénz, meg hú, minden nem. A reklámok, a szponzorok adnak pénzt, meg a kezemunkájából, amit keres, meg ha fizetés van. Tehát csak hát ugye azt gondoljátok, itt is, hogy itt csili-vili kánál van. Itt is az a helyzet, hogy a húzás csapdája, tehát vagy dolgozol, vagy videózgatsz. Tehát igen. A kettő együtt nem igazán tud nem. működni. Tehát a Zoli videói azért olyanok, tömörek. Amilyenek, tömörek, vagy éppen hosszúak, vagy bármi, mert ő ide kijön, megcsinálja azt, vagy éppen igen rövid, kijön, megcsinálja telefonnal, vagy kamerával, vagy mit tudom, bármivel, attól függ, kell-e állvány ez az amaz. Igen. Tehát megcsinál egy videót, bemegy, megvágja egy alap programmal, feltesz, nem tudtam a nevét, én nekem nem az a, jó, tehát megvágja egy alap programmal, csak annyira, amennyire fontosnak tartja, rövidebb legyen, vagy van benne unalmas rész, vagy én nem tudom, hogy mit vág rajta, mert nem szoktam vele foglalkozni, szépen feltölti, slussz, tehát erre több időt nem is igazán tud szánni, mert azért a napnak a háromnegyedét itt tölti a garázsban, és ha dolgozik, akkor nem tud. Persze, természetesen, hogy hétvégén szokott szólják ki, akkor, mint most is, csinálok egy videót neki, ő tud szerelni, tud mutogatni, én meg fel tudom venni, és akkor beviszem a kamerát, vagy a telefon, tök mindegy, hogy micsoda, és akkor, ha úgy van, akkor egy az egybe töltöm neki fel, ha nem, akkor aztán még szerkesz hozzá, meg ezt csinál, meg azt csinál, de tehát azért olyanok a videók, amilyenek, mert nem is lesz másfajta, tehát itt ne várjon senki profi videókat, meg az elejét, nem is akarunk, így van, senki nem fog vele foglalkozni, mert egyszerűen nincs rá idő. Az az idő, amit arra szánna, hogy ő most a profi videókat megcsinálja, és megvágja, és az elejére tegyen valamit, meg etc., azt az időt értékesebb dolgokkal töltjük el, mint azzal, hogy most fél órákon, órákon keresztül valamit még ott cseszekedjen rajta. Tehát az nem fog soha, senki ne várja azt a fajta videót, mert nem lesz. Sem látványban, már olyan nem. Hát baj, így van, nincsen, igen, nem lesz, nem erre lesz, gondoltam. Mert igen. Időm nincs rá, nekem nem is kell a csili-vili, én nem autószerelőket akarok képezni, én autószerelőket tanítok, hanem otthon barkácskedvű, barkácssal rendelkező embereknek akarok megmutatni egy-két dolgot, vagy pedig azt, hogy na, a vén kivénhet hülye, hogyan csinál meg ezt vagy azt a feladatot. Ennyi a célom. Aztán aki megnézi, megköszönöm, aki nem nézi, nem tudom megérte. A negatív lájkok, negatív kommentekkel nincs problémám, csak azért szoktam lenémítani embereket, mert az alapgondolat, tudom, hogy másként csinálni, én háromféleképpen fő tudok tenni egy széttárcsát. Hanem én ugye úgy mutatom, vagy úgy magyarázom, hogy otthon Pista bácsi is meg tudja csinálni. Egyrészt kettő, amit már beszéltünk, ugye nagyon sok okoskodó van, aki elkezd, hogy nem így kell a vezérlést, meg beállja, ez az amaz. Azt tudomásul kell venni, hogy Zoli 53 éves, tehát nem tegnap tanulta elni. Amikor ő tanulta, más módszerrel, más technikával, más szerszámokkal, stb. Dolgoztak, tanultak meg dolgokat. Tehát, meg ott még szerepet játszott a szem. Manapság ugye, akik ott oktatjanak sufni tuning csoportban, hogy ezt nem így kell, meg nem úgy kell, tehát az oktatás, azt én trollkodásként mondom, vagy mindegy, hogy jó indulatulag mondja, vagy nem. Tehát én ebben nem, hogy jó szándéka, vagy nem jó szándéka, mondta. 25 évesen, vagy mit tudom én hány évesen, tehát 25 évesen, persze 5 évvel ezelőtt tanultatok egy módszert, ami már teljesen más, mint amit 30 évvel ezelőtt tanítottak. És ez nem csak az autószerelésben van így, mindenben. Tehát ha ő mutat valamit, hogy ő így csinálta, akkor nem azt mondta, hogy az a követelmény, és mindenkinek úgy kell csinálni, csupán az, hogy meg tudja így csinálni, egyébként meg ő így. Tehát nincs abban semmi, hogy másképp tanult, de attól még nem kell trollkodni, hogy most nem az tudod megcsinálni. Mert azt szokták, nincs probléma. Az, hogy, mert hogy mi nem bírjuk a kritikát, nem a kritikát nem bírjuk, nem semmi bajom a kritikával. Nekem azzal van bajom, amikor 20 éves elkezdi osztani az észt,
hogy ezt nem így kell. Tehát így kell, mert innen még minden autó kiment, nem még egy sem volt problémás, hogy vissza kellett volna hozni, ha csak nem más hiba miatt. Tehát a megcsinált autót, például egy vezérlés, most már maradjunk ennél, ha meg lett csinálva az a vezérlés úgy, ahogy Zoli mutatta, azzal utána probléma nem volt. Tehát millió autó kiment már innen úgy, hogy a vezérlése készen volt, és teljesen jó volt az autó, semmi probléma nem volt vele. Tehát azzal van a baj, amikor 20 éves, azt, és a múltkor is felment a pumpám, amikor azt írtam, keressen rá Zoli a... az is vezérlés volt? Az is vezérlés, igen. Tehát, hogy YouTube-on keressen rá a vezérlés, hogy hogy kell megcsinálni a vezérlés, könyörgöm. Tehát, hogy csak át kéne pörgetnie a Zoli csatornát, és láthatná, hogy hány vezérlés cserés videó van fent, ami ugye nem is mind, hanem csak egy része. És akkor nem hülyességeket írni, már elnézést, ha annak, akinek mondom, de... Na, nyilván de egy... most már egy kicsit csapjunk bele a... De már fáj a derekam. Tehát a kicsi szólás, ugye... Tegnap innen akargattam. Ó, a fejembe ütöttem. Ott kivettem direkt az ajtót. Ott jó, nem akarok kiegyenesedni. Tehát kivettem, tegnap kivakargattam a 100 éves, nem tudom milyen neve, feleségem tudja. Mit? Ez a hőre, ja, kemény erőgeci. Föl van csiszolva. Vulkanizálás kerül idebe, mindegy, nem lényeg. Jó. Föl van csiszolva, ezzel már nagy tendő, majd izével még szilikonnal át kell kenni, tehát pormentesíteni, zsírtalanítani, majd. Most az a terv, hogy a lányok körbe maszkolják az ablakokat, mert benn maradnak, de körbe maszkolják az ablakokat, és kedden hozza feleségem az adagolót. Igen. Akkor beteszem. Tehát a motort beteszem, kifogót fölteszem, üzemképessé, meg a gázbobdent, üzemképessé teszem az autót. Akkor már lehet mozogni vele, akkor kimegy a izéből. A garázsból. És ha a motor üzemképes, rendben van, akkor a lányok telibe maszkolják, mert most csak a izét fogják megcsinálni, a glider gumit maszkolják le. De még egy-két kárlány ki kell szednem addig. Aztán csomagoló, maszkoló papírt hozunk, kimaszkolják a lányok, és akkor lesz kifújva belülről. Na most ugye a tulajdonos kérte, hogy terep, militári zöld lesz az egész autó, mint most. Tehát a púp, én ezt motorpúpnak hívom, amit itt ülök, tehát ez legyen zöld, ugyanúgy, mint a beltér. Tehát amit fehér, zöld lesz. A hasap, amit én platónak hívok, ez fehér lesz, ugyanúgy, mint a sofőrállás előtt a padlózat, az is fehér lesz. De ott még vannak munkálatok, de mielőtt lefényez, ez le lesz rücsizve. Ide cicam. Jó, csak végigmentem rajta. Na, mind itt vagyok. Aki. Tehát fényezés előtt az egész, a plató is, meg a púp is le lesz. Plusz kap kaucsuk. Ez a rezgéscsillapítót úgy kapja a rücsit, és le lesz szigetelve. Ezt szintén a kárpitos fogja csinálni, a szigetelést. Az oldala, a teteje, tehát be lesz csomagó az autó belülről, mert ugye ez kempingautó lesz. És akkor, majd ugye ha megcsináltam a fényezést belülről, akkor elmegy a kárpitoshoz, kárpitos megcsinálja, amik meg lettek beszélve. Az autó, akkor jön a váltó, a hátsó futómű, első futómű, és jön a kemping cucc, amiről az elején beszéltünk, hogy bele kell tenni a klímát, bele kell tenni a 220-at, bele kell tenni az Istennek a hótkoros faszát is. Igen, mert lesz ebbe hűtő, kézmosó tartály, főzési lehetőség, tehát mint egy, úgy kell elképzelni, ugye, mint egy lakókocsit. Igen. Egy lakókocsi, csak ugye kisebb a hely, és mindent meg kell. Dönthető, igen, dönthetőre kell az ülést, de akkor meg kell oldani a biztonsági jövét, stb. Tehát lehetne ezt sorolni. Pótfűtés lesz benne, tehát hűteni fog a kocsi, agregátor lesz benne, nagy akkumulátor lesz benne, tehát ez egy ilyen survivor autó, és nem biztos, hogy nem lesz szinkró, mert ez sima hátsó kerekes most. A tulajdonos nézegeti a bontott szinkró cuccokat, ő szeretné, ugye
Először is ezt hogyan kell lehet legalizálni, mert nagyon fontos, hogy ezeket az átalakításokat, én kurva sokat böngésztem, csak olyan átalakításokat csináltok, ami legális, ami szerepel majd a kocsin kartonján, kísérőlapján. Hát mert műszakin át kell, hogy menjen, igen, de hát nem mindegy, hogy... Mint a motort is, ugye majd írok egy könyvet, hogy milyen alkatrészek, milyen helyettesítés, mert ugye milyen hengerfej, milyen olaj, milyen turbó, milyen ez, milyen az, milyen amaz. Mert ha én meghalok, hogy leesek a lábamról, más tudja egyáltalán. Mert most fölnyitnám az izét, a púpot, csak így néznétek, hogy mi van itt. Tehát, hogy más is tudja utána szerelni. És épp az egészet úgy kiötlenem, hogy bármelyik szakember utánam tudja bármelyik egységét majd ennek az autónak szerelni. A klímát én fogom bekötni, de a klímaelektronikát például nem. Mert az hülye vagyok, tehát a szakember ez a... De megvan a szervó kormányművel, meg na, ragozhatnám. Tehát sok minden megvan, szinte már csak szerelni kell, de azok mind meg kárpitozás után. Jön a kérdés, nem lesznek vissza a kárpitok, tehát úgy fogom visszahozni, hogy a tetőt megcsinálja a kárpitos, a tetőkárpitot megcsinálja, tehát az benne lesz az autóba, meg az üléságy, meg a két első ülés. Aztán akkor ugye azért lesz belülről kifényezve most, mert kárpitozás után már beltéri munka nem lesz. És engem szorít az idő, mert egy pásztába odébb a kettes állásba ott hunyorog a 407-es, és azt nekem alapozva. Igen. És ezért van nagy kompresszor, ezt már hangsúlyoztam többször is, hogy azt is le kell fújni, ezt is le kell fújni, meg még két autó kilátásban van, és azért már Opelka is megérdemelne egy locsolást. Tehát, Cica, még valamit hozzátenne ezzel is. Mi van mögötte videóhoz? Na, az jutott csak eszembe most, hogy mondtad a 407-est, hogy a betonozás is azért lett megcsinálva, hogy a 407-est ki tud fújni, hogy ide tudja állni, volt valami ilyesmi volt. Tehát... Ki kell betonozni. Na látod? Na látjátok? Már folytatja. Mert, ez betonos volt, csak ugye kisebb is. Kisebb is hosszabb. Meg úgy, először úgy volt, hogy szerelőaknás lesz, akkor ugye ki lett ásva, igen, a fiunk kiásta a fiú. Fiunk, azt mondtam, kiásta a szerelőaknát. Szerelőaknát, mikor Zoli elkezdett gondolkozni, meg úgy mondtam neki, hogy nem tudom, hogy... Megmondtam én is neked, hogy nem tudom, hogy képzeld, hogy te ott le fogsz mászkálni, meg fel lépni, alig bírsz néha, na mindegy. Akkor betemek! Akkor betemettük az egészet, hogy akkor mégse kell, de akkor már ugye kellett belerakni ilyen cserepet, meg ilyen szilárdabb dolgot, mint a földön, ami benne volt. És cserepet, meg Opelka, mert igen. Azt is adománycserepünk, hogy majd igen, mert volt, lehető, hogy így meghajlott az egész, meg közé talán támasztást nem akartam betenni. Hát mert nem vagyunk mi se ácsok, sosem, na mindegy, nem lényeg. És akkor... És akkor ugye maradt itt egy nagy rész, nyitva volt, ugye nagy, nagy is volt az az akna, és akkor maradt egy nagy rész, ami ugye nyitva, vagy mi földes volt, mert a többi meg beton, mert a beton lett felverve. És akkor ugye újra kellett, nem lett volna ez meg, mondjuk nincsen itt a 407-es, mert akkor ráért volna. Vagy például a téli fűtés, a téli fűtés, a kályha, a fa, az a rossz szén. Na! A téli fűtés, hogy mi van mögötte, Skolko forint. Így, így. Azt mondja, hogy vettem 10 mázsa szenet, annak a felét. A szar szenet. Szar lignitet, azaz. Azt annak a felét a kazán ette meg. És vettem 10 mázsa fát. Az a 10 mázsa fának szintén a felét a kazán ette meg. És nincs belőle. Tehát a kicsi kályha is ette rendesen, mert meg tudom még mutatni, hogy tehát lehetett ezt pakolni. Az volt, hogy kijöttem pár órát dolgozni, és minden az azt lehet mondani, hogy minden új munkafogás után mentem gyorsan tenni a tűzre, és akkor emlékeztek, volt 7 fok, 13 fok, mikor, milyen volt a külső hőmérséklet, és le van szigetelve, van nejlonozva körbe az Isten. Képzeljétek el, hogy ha nincs kályha, nincs le szigetelve, meg át volna munka. Így van. Tehát ez is ugye hozzátartozik ahhoz, hogy... Akkor is szinte idegrohamot, szinte ideg kaptam, amikor mondta, hogy hívjam már fel
aki szállítja árufát, meg szenet, hogy hozzon már ide, 36 és akkor... ezeret fizettem ki egy fogásba. Igen, és abban volt öt Igen. más a fa, meg öt más a szén. Igen. Hát szénnek nem nevezhető valami. Még. Mert ugye mi nekünk nem kell, mert nekünk van gázkazán, és azt használjuk fűként, tehát radiátorok, eloszlik a meleg, nem probléma, csak azért gyorsan, hirtelen kivágni és a fa meg öt más a szén árát, bérből és mert fizetésből. Igen, mert hogy, tehát a sajátunkból, mert hogy ő szerelgetni akar itt télen. Tehát ilyenekért megy fel az agyvizem. Nem várt. Én minden hónapban bekalkulálom, el is szoktam mondani, tehát minden hónapban elmondom, hogy ez lesz, tehát hogy így akarom a sima kiadásokon kívül, tehát a csekkeken és a többin kívül ezt akarok, és így meg úgy jó lesz, így lesz, biztos, hogy így lesz. Igen. Rávágja, persze cicám, így lesz, hogy ne, jó, hát, rendben, megvegyük. Még háromszor minimum, három nap minimum rákérdezek, mielőtt elkezdenek jönni a pénzek, hogy akkor én így meg így csinálom. Jó, megbeszéltük már, jó. Oké, akkor még ide dob egy multipla csekket, egy biztosítást, igen, a biztosítás csekket, az OPLK-jét, a multipláét, a nem tudom én melyiket. Akkor még a múltkor például úgy járt, nem tudom, ötödikek, vagy hanyadik, hogy be kell fizetni ugye a számlákat addig, és hogy viszem a csekkeket a postára munka után. És akkor előtt, jó, oké, rendben, és akkor előtte nap, este, délután közli velem, hogy... kellene neki pénz, mert nem akkor jött a kompresszor, akkor mondtam, hogy nem tud, akkor még jó, hogy nem mentem el a postára kifizetni a pénzt. Na mindegy, de valamilyen nagy összeg, tudom, mert az egész csekkes téma csúszott egy kicsit, és az szokott ilyen 60 ezer környék lenni a csekkjeink. Na mindegy, tehát... Mindegy, tehát itthon kellett hagyni az összes pénzt, és a kártyát jobban mondom, mert nem használunk készpénzt, hanem nem muszáj csak kártyát. Tehát itthon kellett hagyni a kártyát, és mondtam is neki, hogy azért jó, hogy megbeszéltük, hogy ez úgy fasz, ahogy én elmondtam, és akkor utána hirtelen egy gondolat, és akkor borul az egész nálunk, és akkor kezdhetem újra tervezni az egész életünket. Mert ugye megterv a költségvetést, és akkor fasz a minden, aztán jövök én, aki egy mozdulata borítja. Mert épp akció volt, vagy mert épp kell, mert épp láttam, mert épp ez, mert épp az. Tehát én nem ismerek már magamnak semmit venni, mert tudom, hogy akkor adjon meg a pénz, mert lehet, hogy még ebbe a hónapba kell lesz valamire. Igen. Meg a feleségemnek mindig van pénz, én mindig minden pénzt elköltök. Őt nagyon koordinálni kell, tehát tényleg nagyon kell koordinálni. Tehát így mennek a dolgok. Hát pénzünk az, a mi pénzünk az, csak én koordinálom a tiédet is, mert muszáj. Igen. Tehát egy kártyám van. Tehát a luxikat kell fúrni. Na jó, van a luxik és azok már. Megrendeltem a luxi fúró készletet. Na látjátok. 1800 forint. És még nincs. Még nincs. De én most tudok róla. Tehát megint kalkuláltam volna, ha ez a videó nem készült, tök feleslegesen. Nem tudod, a luxi fúrót, azt mondtam neked, megrendeltem. Jó, oké. A luxi fúrót. És akkor még ugye... Itt a feltér szépen meg van csiszolva, meg hú. És ne tudom, ne gondoljátok-e, hogy nem fogja ez még nyelni a pénzt. Nagyon fogja nyelni, mert az apróságok, hogy ledvilágítás, ilyen kapcsoló, olyan behúzó, külárriasztó, imóhoz játszik a labom, azt is megvettem. Akkor a tekerők, a kallantyúk, a bobdenek, a húzók. Jó, de az most az nem a mi pénzünk. Csak eszembe jutott, hogy... Természetesen ugye elszámolás vagyok, tehát mindig utal, amikor kérek pénzt, tehát mindig elszámolok egy fázist. De legutóbb például nekünk volt egy csomó pénzünk benne, úgy jött ki az elszámolás, mert én így hoztam, mert a tulajdonosnak szólok, akkor megmondom, mire kell, már utalja is a pénzt, nem is ez a probléma, ebben nem is volt sosem. De ugye én sem tudom, hogy most például a jobboldali fű a belső bilincsének, a kallantyújának, a rugójának a húzókája megvan-e. Tehát egy számtalan olyan alkatrész menet közben derül ki, ami nincs, vagy másik kell, vagy új kell, mert spórolás van, de a tulajdonos megmondta, hogy szerkezetileg üzembiztos legyen. Hát nyilván a családdal kell. Ki kell cserélni. Az ember tehát a sajátjára olyan ember, ne. Aki egyik kocsijára sem sajnálta a pénzt,
családot szállít vele. Így van, nincs is lepusztult autói, ebből nem is csinál problémát, de ugye nekem már ilyen bugyis tóc van számlákból, meg blokkokból. Kettő három. Kettő, igen. Tehát minden egyes felszínt vegyek autósboltba, és veszek, mit tudom én, egy karmantyúkészetet, vagy veszek 10 darab sarut, már teszem oda a blokkot. Mert a tulajdonos nem engem akar így elszámoltatni, hát persze azért van bizalom, de üzletben nincs barátság, én automatikusan teszem félre a papírokat, hát a számlákat, a blokkokat, amelyiknek nem ráírom a hátuljára, hogy mit vettem, és ha fölemeljük a buszt, bármit meg tudok rajta mutatni. Na, ez mutasd azt a blokkot. Jó, mi van? A turbócső. Oké, akkor már mutatom. Hát minden számla az övé, hát nyilvánvaló, igen, meg minden blokk az övé, mert az ő autójában van benne. Neki azért kell a számla, tudni akarja, hogy egy ilyen projekt mennyiből jön ki. Egy valamit hagyj, tegyek már hozzá, mielőtt befejezzük, hogy a kárpitozással kapcsolatban, hogy nevet, céget azért nem említünk, mert nem, mondhatom. Facebookon rá lehetni Kárpit Klinika néven, és ott van telefonszám, elérhetőség, munkák, minden, tehát fényképek a munkákról, gyönyörű, szépek. Én a használt autócsoportba, én is. Autócsoportban meg szoktam osztani néha ezt, azt, amazt, sufniból is meg szoktunk néha osztani ezt, azt, amazt. Rá lehet keresni, munkáit meg lehet nézni, telefonszáma ott van, lehet vele beszélni, nek a végeredményét is úgy is nagyon megmutatjuk. Nagyon korrekt ember, jó, tényleg most nem azért, mert én nem kapok ebből egy forintot. Így van, ezt nem reklám. Azt akartam pont mondani az elején, hogy, tehát a mondatom elején, hogy azért nem mondom, mert nem tudom, hogy mondhatjuk a Kárpit, mert csak azt, annyit mondtunk, hogy a Kárpitos a Kárpitos. Tehát én a kár... nevesíteni. Ja, jó, én arról nem tudtam, meg arról sem, legális, hogy lehet, de hogy ő szeretné, hogy biztos, benne legyen a neve, vagy már nem. Mindenkinek jó jön. Facebookon Kárpit Klinika, mi az a profilképe neki, nem tudom, valami szürke, valami van fent, nem tudom, Kárpit Klinika, Nyíregyháza, Kárpit Klinika, ennyi van fent Kárpit Klinika, és hogy egyébként nyíregyházi, voltam már nála csináltatni dolgokat, mit is mindegy. Opelkának a kézifék szoknyája, meg a váltó szoknyája, 4 éve tettem föl, Laci küldte. Minden műsz. Azért, mert már szeretném, ha befejeznénk lassan, mert jó, főznöm lenne. Tehát jó. 4 éve Laci küldte, föltettem Opelkára, kimeltünk megnézni, mint hogyha tegnap tettem volna föl, nem gagyiból csinál, nem kínai bőrből makulál. Ez egy... Merem ajánlani, és azért jó pár a csoportban is azt szokták, meg szokták engem kérdezni, kit ajánlok, kit nem, mert már tudják rólam, hogy én is csak olyat ajánlok, akivel már volt valami nexusom, és ha én elégedett a munkájával, az áraival, akkor szoktam ajánlani. Jó. Így van, és akkor majd, mikor ennek a T3-nak meg lesz ugye a beltere, akkor ugye látni lehet, lesz egy munkát teljes mértékben. Igen, ő is látni. Fogja, ő is fel biztos fogja tenni az oldalára, meg mi is hát, le fogjuk videózni, és beszélni. Akkor... Nem, hát én most Laciról beszéltem, Laciról hogy az ő oldalára, a saját oldalára ja. munkáját fel fogja tenni, meglátni, meg gondolom mi is le fogjuk videózni, hogy hogy nézett ki, meg hogy néz ki most, és akkor abból is le lehet szűrni, hogy jó szakember. Én foglalkoztam ugye bőrökkel szakmai téren, én mikor elmentem hozzá, az első az volt, hogy végigfogrostam mindent, hogy milyen anyagok. Mármint a bőröket, nem minden fogdost. A bőröket, igen. Mármint azokat a bőröket, igen, amit feldolgozni kell. Igen, bőrből igen, is van többféle. Igen, azért van, lecsapják. Meg a, igen, meg a, hát ez ilyen szakmai dolog, hogy az ember azt nézi, hogy mivel var, meg mivel, Laci, most ez nem, tehát semmi kötekedés, csak az első az volt, hogy igen, igen, hogy azt csekkolta, mivel dolgozik, milyen géppel és milyen anyagokkal. Tehát nálam ez volt az első, de hát ő erre emlékszik, gondolom. Na mindegy, majd ahogy alakul, úgy fogjuk mutatni, úgy is gondolom én. Záró akkordként készült a T3-as, akkor majd meg fog jelenni csatornámon egy körülbelül másfél órás videó a kezdetektől a befejezésig. Tele lesz fotókkal, videókkal erről a záról, mert ugye már itt így is egy elég komoly munkaóra van,
hátam mögött, elég komoly pénz van a hátam mögött, amit már beleöntöttünk a buszba. Tehát mindent a végén fogtok látni. Gyere, kell, mert itt nagyon kényelmesen na, ülök. Jó, elköszönhetünk? Szerint. Vagy még szeretnél valamit? Sziasztok! Éjjjön.